Hálát adok Istennek. Köszönöm neked, Atyám. Szeretettel köszöntelek benneteket az Úr Jézus nevében, és hálát adok az én Atyámnak, hogy a mai napon is Isten igéjét tudom szólani, és kérem a mennyei Atyánkat, a kedves apukánkat, Uram, adj bölcsességet. Kérlek, Atyám, kent fel az én szívemet, az én ajkaimat, Atyám, add, hogy csak azt szóljon, amit Te akarod, hogy szóljon. Jézus hatalmas nevében. Köszönöm neked, Atyám, légy áldott Istenem, örökön örökké. Amen. Kedves testvérek, kedves barátaim, kedves hallgatóság, és mindazok, akik nézni fogjátok ezt a felvételt, Isten a szívemre helyezte, hogy a húsvéttal kapcsolatban hirdessem Isten igéjét, mert a hagyományok szerint ez is egy olyan ünnep, mint bármelyik a világ szerint, de a keresztényeknek ez egy különleges ünnep. Megemlékezzünk a Jézus Krisztus haláláról, feltámadásáról. Több mint 2000 évvel ezelőtt Isten igében az van írva, hogy Isten előre küldött egy embert, hogy készítse az Úr útját, Keresztelő Jánost. Fel szeretek olvasni egy pár igét, ahol a Keresztelő János bizonyságot tesz az Úr Jézusról, mint Isten bárányáról. Miért is mondja? Mert a zsidóknak szokása szerint minden évben felmentek a zsidóság, az egész nép Jeruzsálembe, és ottan áldozatot mutattak be Istennek. Általában egy szeplőtlen tiszta bárányt áldoztak fel, és annak a vérét helyezték az oltárra. Vagy galambokat, vagy tulkokat, szeplőtleneket. Olvasom Isten igét a János evangéliumából első szakasz, 26. igeverstől. Azt mondja, felele nékik János mondván, én vízzel keresztellek, de köztetek van, akit ti nem ismertek. Ő az, aki utánam jön, aki előttem lett, akinek én nem vagyok méltó, hogy a sarolja szíját megoldjam. Ezeket Bétbarnában lettek a Jordánon túl, ahol János keresztelt. Másnap láttál János Jézus hozzám menni, és mondá, imé az Istennek a ma báránya, aki elveszi a világ bűneit. Ő az, akiről én ezt mondtam, én utánam jön egy férfiú, aki előttem lett, mert előbb volt nálam. És én nem ismertem őt, de hogy megjelentessék Izraelnek, azért jöttem én, aki vízzel keresztelek. És bizonyságot tett János, mondván, láttam a Szent Szellemet leszállni az égből, mint egy galambot, és megnyugovék ő rajta. És én nem ismertem őt, de aki elküldött engem, hogy vízzel kereszteljek, ő mondá nékem, akire látod a szellemet leszállni, és rajtam megnyugodni, ő az, aki Szent Szellemmel keresztel. És én láttam, és bizonyságot tettem, hogy ő az Isten fia. Másnap ismét ott állt János, és kettő az ő tanítványai közül, és ránézvén Jézusra, amint ott jár, vala monda, imé az Isten báránya. Dicsőség az Úrnak, köszönjük neked, Uram, a te szent igédet. Mi is történt, miről beszél Isten igéje? A Jézus Krisztusról. Amint tudjuk, Isten egy 10 éves lányt, zsidó lányt, a Máriát kiválasztotta, beborította a Szent Szellem által, egy magot ültetett a méhében, amely 9 hónap után életet adott egy gyereknek, akinek a nevét Jézusnak, Emmanuelnak, a szabadító, a megváltó. Ez a gyerek épp úgy nőtt fel, mint bármelyik. 30 éves koráig, mint bármelyikünk közülünk.
csak Isten félelemmel, Isten szeretettel a szívébe, dicsőség az Úrnak. Ő benne nem volt bűn. És most, amit az előtt felolvastam, ez Jézus Krisztusnak szolgálatának kezdete. Jézus elment a Jordán vizéhez, ahol keresztelő János keresztelt vízzel, és megkeresztelte őt a keresztelő János, és abban a pillanatban a Szent Szellem rászállt. Erről említést tesz Jézus feltámadása után a Péter apostol, mikor azt mondja, a názáreti Jézus mindenkétől Isten őt erővel, hatalommal, a Szent Szellemmel, dicsőség az Úrnak. Jézus 30 éves korában elkezdte az evangéliumot hirdetni, és azt mondta az embereknek, térjetek meg, mert elközelgetett Isten országa ti hozzátok. És a Szentírás azt mondja, hogy Jézus széjjel járt, jót tévén. Halottakat támasztott fel, ördögöket űzött ki az emberekből, minden betegségből meggyógyította az embereket. Az emberek látták, gyógyultak, szabadultak meg, a sánták jártak, a vakuk láttak, a bénák táncoltak és áldották a magasságos élő Istent. Halleluja, dicsőség az Úrnak. 3 éven keresztül Jézus tanította a népet Isten országára, Isten szeretetére, jóságára. 3 év elteltével egy húsvéti alkalommal Jézus úgy döntött, hogy ő is felmegy, hogy áldozatot mutasson be Istennek Jeruzsálembe. És elindult Kapernaumból a 12 tanítványával, de elképzelitek, mennyi közönség, mennyi ember követte őt. Azért, mert látták a jeleket, a csodákat, az erő megnyilvánulásokat, amelyet Isten Jézus Krisztuson keresztül a Szent Szellem által végezett, dicsőség az Úrnak. És újongva, táncolva követték az Urat. Mikor elérkeztek Jeruzsálem utcáira, az emberek kijöttek az utcákra. A sokaság elkezdett újongani, elkezdett kiabálni, örömbe kiáltani, és mondták, áldott legyen az, aki jön az Úr nevében, Hozsanna Dávid fiának, halleluja, dicsőség az Úrnak. És amint a Szentírás mondja, hogy levetették a felső rész ruhájukat, és szőnyeget készítettek, pálmafágokat terítettek le, olajfágokat az Úr lábai előtt. És Jézus egy szamárháton ment fel Jeruzsálem utcáin. Az emberek oda csődültek, táncoltak, örvendeztek, mert hallottak róla, erről a természet fölötti erőkkel rendelkező emberről. Halleluja, dicsőség az Úrnak. És egyszer csak a templom mellett halad el Jézus, persze, hogy az emberek ottan újongtak, éjjeneztek. A főpap akkor, Kajafás, kiküld egyik ajtósát, hogy nézze meg, mit lármáznak ezek az emberek. Ők nem tudják, hogy a papság egy fontos dologért imádkozik, a Mesiás eljöveteléért. Annyira vakkok voltak, akkora nagy lepel borított el a szemüket, hogy nem látták, hogy a Mesiás épp akkor haladt el előttük. Dicsőség az Úrnak. Igen ám, de hamarosan rájöttek, és annélkül, hogy tudja a főpap Kajafás prófétát, azt mondta, inkább vesszen el egy ember, mint hogy az egész nemzet elvesszen. Az irítség elfogta a szívüket, minden áron meg akarták ölni őt, mert az igazságot nem tudták befogadni, ahogy máma sem sokan az igazságot nem fogadják be. Ragaszkodnak a hagyományokhoz, a szokásokhoz, a pénzhez. És ebből is az derül ki, mert Jézus mindig, mikor tanított, az emberek követték, már nem templomokban jártak, már nem mentek
és a papok megijedtek, mert elvesztették azokat, akik persze pénzt adtak oda be. Elvesztették az üzletüket. Ez egy üzlet volt, nem más egyéb, ami manapság is történik. A pénzbegyűjtés mindenből. És akkor nagy irítség fogta el őket, és minden áron meg akarták ölni. Ami meg is történt, de ez Isten akaratában volt. Jézus felment a Gecemáni kertbe 11 apostolával, mert a 12. az áruló, a Judás már elment, hogy elárulja őt. És ott volt és imádkozott a tanítványaival. És kértek a papok a katonákkal, elfogták, agyonverték, leköbdösték, sőt, korbácsolták, minden egyes testrészéből folyt a drága szent vér az én bűneimért, a te bűneidért, a világ összes bűneiért. És tövis koronát tettek fel a fejére. Nem elégedtek meg csak evel, hanem keresztre feszítették, meggyilkolták. Ott a kereszten Jézus felnézett az atyához, és azt kiáltotta: Atyám, atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit csinálnak. A zsidóság, mikor hallotta, még jobban feldühöngött, és elkezdtek ordítani, kiabálni Jézushoz. Jézus, te, aki a halottakat feltámasztottad. Jézus, te, aki az ördögöket kiűzted az emberekből. Jézus, te, aki meggyógyítottad a betegeket, és felszabadítottad a foglyokat. Ha Isten fia vagy, szállj le a keresztről, és hiszünk benned. Azt gondoljátok, hogy nem tudta volna megtenni? Meg tudta volna. Egy légi angyalnak parancsolt volna, és lehozták volna őt a keresztről. De tudjátok, miért nem tette meg? Azért, mert túlságosan szeretett bennünket. Annyira szerette Isten ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogyha valaki hiszen ő benne, el ne kározzon, hanem örök élete legyen. És Jézus azt mondta, hatalmam van letenni az életemet, és hatalmam van felvenni. Ő a saját akaratából tette le az életét, azért, hogy nekünk, akik hiszünk ő benne, életünk legyen, és bővölködjünk. Dicsőség az Úrnak. Halleluja! És a Szentírás mondja, hogy Jézus még egyszer felnézett, és oda szólt az atyához. Atyám, atyám, miért hagytál el engem? Tudjátok, miért hagyta el Isten az ő fiát? Azért, mert Jézus Krisztuson volt a világ összes bűne, a világ összes betegsége. Képzeljétek el, a világban létező daganatok, trombózisok, gennyes micsodák, ott voltak Jézus Krisztuson. Ézsaiás azt mondja, utálatos volt, nem lehetett ő ránézni. Az Atya, Isten, egy igaz Isten, aki nem szereti a bűnt. Jézus Krisztusban nem volt bűn, de rajta volt a mi bűneink, a mi bűnösségeink. És Isten elfordult az ő fiától. Jézus lement a pokolba 3 nap és 3 éjjel. Legyőzte a sötétség fejedelmeit, ottan is hirdette az igét, és foglyokot vitt fel magával, győztesen feltámadt az Úr, halleluja, dicsőség az Úrnak, és ő ott van most az Atya jobbján, és közben jár életünk. Halleluja! Van szólunk az Atyához, az igaz Jézus Krisztus. Őt kell befogadnunk a szívünkbe. Jézus meg kellett bűnhődnie helyettünk. Ő elvállalta, hogy megbűnhődik a mi bűneinkért, a mi bűnösségeinkért, a mi Istentől való elkülönültségünkért, elszakadásunkért. Azért, hogy ő benne újból közösségbe tudjunk lépni az Atya Istennel, a mi apukánkkal, aki teremtett bennünket.
És akkor, mikor látták, hogy az emberek mégis őre emlékeznek, még a halála után is nagyon felgerjedtek, nagyon haragudtak. A tanítványok megijedtek, és el akartak menni, el akartak széledni, de Jézus megmondta nekik, amelőtt feltegyék a keresztre, amelőtt kereszt halál szenvedett volna, hogy ne menjetek el, várjatok meg itt, mert én elmegyek az Atyához, és megkérem őt, és elküldi néktek a Szent Szellemet, a vigasztalót, amely megdicsőít engemet először ezen a földön, titeket pedig megerősít, megtanít, elvezet minden igazságra, vesztek erőt nem sok nap múlva, és amint tudjuk, a felházban 120-an voltak, asszonyok és férfiak, és imádkoztak, és 40 nap múltával a Szent Szellem rájuk szállt, és bátran hirdették az igét, az Úr Jézus Krisztust. Bátran tettek bizonyságot az Úr Jézusról, hogy Jézus él, hogy ő a szabadító, ő a megváltó, ő a gyógyító. Halleluja! Kedves barátom, most, és kedves testvéreim, most a húsvét alkalmával közelednek ezek az alkalmak. Mindnyájan egy akaraton emlékezzünk meg az Úr Jézusról. Ő itt van, jelen van, a szívünkben van. De szerettünk megemlékezni az ő jóságáról, az ő szeretetéről, amelyek minden nap elvégez a mi életünkben. Én arra buzítam benneteket, és ha van valaki köztetek, kedves barátom, ha itt vagy, te, aki még nem fogadtad be az Úr Jézus Krisztust a szívedbe, én arra buzdítalak, hogy ne haladj a hónapi napra. Nem lehet tudni, hónap lesz-e még egy nap. Nem lehet tudni azt az órát, azt a pillanatot, amelyben az Úr Jézus újból vissza fog jönni erre a földre. Az Atya megígérte, hogy még egyszer vissza fogja küldeni. De tudjátok, a Szentírásban az áll, hogy mikor Jézus újból vissza fog jönni, nem azért fog jönni, hogy szabadítson, hogy gyógyítson, hanem hogy ítéljen elleneket és holtakat. Én arra szeretném felhívni a figyelmeteket. Most, ebben a szent pillanatban, ha Isten fia Jézus Krisztus megjelenik, elgondoltad magadat? Akkor, mikor a királyok királya a nevedén fog szólítani, mit fogsz neki mondani? Talán azt fogod mondani, Uram, Uram, bocsáss meg, mert én nem ismertelek, nem hallottam rólad. Tudod, mit fog mondani neked? Hogy 2013. február 23-án az én gyermekemet, az én fölkentemet oda tettem, hogy hirdesse az evangéliumot. Hogy az evangélium minden ember ismeretére eljusson. Ezért arra buzdítalak, hogy ne hagyjátok a hónapi napra. Most, amíg tart a kegyelem napja, most térjetek meg, fogadjátok be Jézus Krisztust a szívetekbe. Nem templomokhoz, nem gyülekezetekbe hívlak benneteket, hanem térjetek meg Istenhez. Fogadjátok be Jézust a szívetekbe, szülessetek újjá. Higgyetek, bízzatok ő benne. Én arra kérlek benneteket, hogy vegyétek komolyan. Nézzetek körül, mi történik a világban. Az ördög, az utolsó időkben vagyunk, mikor az ördög már kimutatja a fogait. Meg akar gyilkolni, el akarja veszíteni az életünket. Ragaszkodjatok Istenhez. Higgyetek benne, bízzatok benne. Fogadjátok be Jézust a szívetekbe. Ismerjétek meg őt, mint személyes megváltótokat. Jézus hatalmas nevében.
És ha Isten megérintette a szívedet, bárki vagy, bárhol is vagy, ha Isten most ebben a szent pillanatban a Szent Szellem által megérintette a szívedet, és egy új útra akarsz kelni az Úrral, egy örömteli, boldog életet akarsz élni, örök életet, akkor kérlek, mondj el utánam egy imát. És ha hittel a szívedben, nem elég csak, hogy elmondod az imát, hanem ha hiszel benne, akkor üdvözülsz. Ha elfogadod Jézus Krisztust, az én imám így szól. Hiszem, hogy Jézus Istennek fia. Hiszem, hogy Jézus meghalt az én bűneimért a Golgota keresztfán. Hiszem, hogy Jézus harmadnap feltámadt a halálból az én megigazolásomért, a Biblia tanítása szerint. Kérlek Jézus, legyél az én Uram. Kérlek Jézus, legyél az én megváltóm. Legyél az én szabadítóm és gyógyítóm. És én meg vagyok váltva. Örök életem van Krisztusban, mert Isten igéje mondja, és Isten igéje az igazság. Dicsőség az Úrnak. Amint mondtam, ha hittel a szívedben elmondtad ezt a csodálatos imát, akkor szeretettel üdvözöllek Isten családjába. Felhívom a figyelmedet, hogy nem ez az ima ad üdvösséget neked, hanem Jézus Krisztus. De ez az ima által hálát tudsz adni, és igen, meg tudod vallani a szívedbe, hogy Jézus a te Urad. Áldjon meg az Úr hatalmasan. Légy áldott, és ti is, kedves testvéreim, legyetek áldottak, és figyeljünk oda, menjünk ki az utcákra, hirdessük Isten igéjét, a Krisztus evangéliumát. Mert az emberek ezt az ünnepséget is úgy veszik, mint egy hagyományos bármely ünnepséget. Nem, ez az ünnepség az Úr Jézus Krisztusról szól. Áldjon az Úr benneteket hatalmasan. Ámen. Halleluja. Köszönöm neked, Isten. Jézus nevében. Áldlak, magasztallak tégedet, királyom. Tiéd a dicsőség örökön örökké. Ámen. Halleluja. Atyám, szeretlek, áldlak, imádlak, magasztallak tégedet. Dicsérlek tégedet, Uram.
Halleluja, köszönöm neked, Uram. Hadd éljek át csak érted.